akinek mindezt köszönhetjük. Egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy ember, akinek volt egy álma. Az volt az álma, hogy jót tegyen az embereknek, és létrehozzon valami maradandót. 1978-ban, hosszú évek munkája után megszületett a Forever ereje, a szeretet ereje. Elindította a Forever Giving programot, égési traumacentert hozott létre, és $milliárdokat költ hátrányos helyzetűek megsegítésére. Számtalan alapítvány támogat. Arizonában a legnagyobb magánkézben lévő vállalkozásokat irányítja, és így a legnagyobb magánkézben lévő vállalkozó. Dolgozószobájában volt szerencsém személyesen látni az amerikai elnökök köszönőleveleit, valamennyivel lefotózva, és mindegyik szeméből sugárzott a szeretet és a tisztelet iránta. 32 éve az emberiség legjavára megalapította az FLP-t. Katalógusok havi szinten bővülő ingatlan bázisáról tanúskodnak. Európa gyöngyszemének tartja Szirákot. Jövő héten Németországba avatja fel azt a kastélyt, amit 1671-ben épült, és a Forever újította föl teljes eredeti állapotába. A műemlékek az FLP saját kezében így elérték a 10 darabot. Az üzletembert kell, hogy lássuk most. Az üzletembert, aki független attól, hogy bárhol lehetne, mégis úgy döntött, hogy itt van. Az üzletember, aki bármit megengedhetne magának, de mégis úgy döntött, hogy távol lesz a családjától, és most 2 hónapja járja a világot. Járja a világot, hogy motiváljon, hogy megmutathassa magát, hogy minden embernek reményt tudjon adni és hitet, hogy érdemes olyan ügyet szolgálni, ami az emberiség legjavát szolgálja. Írott célom volt, hogy egyszer a nevét a színpadon kimondhassam. Elmentem San Franciscóba annak idején, hogy megnézzem egy rallin, hogy jó-e, elég jó cége a Forever. És most, amikor elég gyakran áll rendelkezésemre, hogy találkozhassam vele, egyfolytában azon gondolkozom, vajon elég jó vagyok-e én a Forevernek? Hölgyeim és uraim, fogadják a színpadon a neki kijáró tisztelettel Rex Moon urat! You come to
Hogyha megengedtek nekem egy apróságot, akkor csak így, csak most, csak neki, és csak előttetek egy szívből jövő dal, mégpedig Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Mr. President, happy birthday to you. Thank you. This is mine. Thank you very much. Thank you. Thank you, guys. Wow. Woo, woo. Wow, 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 wow. Marilyn Monroe, reincarnation, came back to life again. Very beautiful. Thank you, thank you. Happy birthday, all of you. 13 years in Hungary. Exciting. Very glad to be here, celebrate with you. 13 éve Magyarországon, itt láttuk Marilyn Monroe reinkarnációját, fantasztikus. Boldog szülinapot Magyarország, 13 éve Magyarországon, fantasztikus. Well, this may be a historical meeting. I don't think we've ever had one longer than this in the whole world. And if I talk as much as I want to, it may be morning before we go home. Egy szempontból biztos, hogy történelmi ez a mai nap, ilyen hosszú sikernapon még életemben nem voltam, és ha annyit beszélek, amit szeretnék, akkor reggel megyünk haza. Wow. You know, I love to follow Mickey because he always talks so quietly, but it comes from his heart. And I always feel good, even if I don't understand him. Miki után nagyon jó jönni, mert mindig olyan csendesen, kimérten beszél. You know, for all of you who missed Surat Castle yesterday, I told everybody there that I've been wondering for years why Mickey wears these long shoes with points on the end there. See him, stand up and show them, Mickey. Just put one of those in the air. Look at this. Now, they're longer than my shoes. I have bigger feet, but he has longer shoes. Ha voltatok Szilákon, akkor beszéltük már erről, mindig csodálkozom, hogy Mikin miért van ilyen ködvágó, ilyen hegyes cipő. És Miki, mutasd meg, légy szíves, meg is mutatta. Well, guess what? 2 weeks ago, Mickey and I were in India together, and I found out why he wears those shoes. 2 hete Indiában voltunk Mikivel, és ott jöttem rá, hogy mi az oka ennek a ködvágó divatnak. Because India has cockroaches that long, and they're running every place, and so Mickey was running after them, boom, kicking them with those pointed toes. They're gone to heaven. Ott jöttem rá, hiszen Indiában ekkora csótányok vannak, és ezzel a csukával lehet őket felküldeni a mennyországba. And I love to follow him when he sings Lion King. And I love him in his lion costume. And one day, Mickey, I'm going to have you in South Africa where we have our own lions. We grow lions there. Nagyon szeretem, Miki, amikor énekelsz, imádom, amikor oroszlánnak öltözöl, és egy nap biztos elviszlek Dél-Afrikába az igazi oroszlánok közé. But not only do we grow lions, Mickey, but I always love the ladies who tell us about their big babies. You know, when they have a baby that's probably 10 pounds, 12 pounds, or 15 pounds, they always say, it's a big boy, he's almost full grown. Nem csak az oroszlánokat szeretem, és nem csak az oroszlánok védelmével foglalkozunk Dél-Afrikában, hanem különböző nagyobb állatokkal is, és amikor bébikről van szó, kisállatokról, akkor bevallom nektek őszintén, hogy legkedvesebbek számomra az ilyen 100-150-200 kilós kis bébik. Well, I wanted to tell you girls that I got a new baby this year, and he weighs 275 pounds. He's a baby rhino. És hadd mondjam el nektek, főleg lányok, hogy egy új gyermekkel lettem gazdagabb, vidébb, egy közel 300 kilós talán
kis hippopotámusszal, vízilóval. And we got 2 of them this year, so we're pretty Idén lucky. pedig 2 született még hozzá. And before I forget it, I also told everybody yesterday that I wanted to show them a picture of our new piano for the new castle in Germany. The castle was built in 1670. Tegnap már beszéltünk erről, aki ott volt a menedzser találkozón. Németországban 1671-es kastélyt újított fel a cég, és oda sikerült Rexnek vásárolnia egy abból a korból való zongorát. The piano I was able to buy was built in 1830. 1830-ból való ez a zongora. Look at this piano. It looks brand new, been restored, and it's in the lobby for all of you when you visit our new castle in Munich, Germany. We're going to have the grand opening next week on June the 12th. And this piano will be playing when you arrive if you go. Darabról darabra lett felújítva ez az 1830-on készült zongora, amit bárki megtekinthet, aki eljön Németországba a jövő hétvégi kastélyavatóra. I want to just tell you a few things that's happening around the world, because I want you to get a feeling of how you're going to become a diamond this next year. How you're going to go up the ladder and do things you've never done before. Hadd osszak meg veletek néhány információt a nagyvilágból, mert szeretném, hogyha látnátok, hogy mi az út a gyémántszint felé. Wow, that's a big screen. Can you see it? Szép nagy képernyő, látjátok? Well, I'm going just to tell you a few things. I'm not going to keep you all night because my body says it takes a little bit of sleep to get to tomorrow. So you keep your eyes open all day. Ha esőnek én akkor ennek a prezentációnak, nem leszek hosszú, mert tudom, hogy fontos az alvás, ha bár még az ilyen kicsi is, hogy aztán a következő nap is újra tudjon indulni. Well, I want to just tell you about our sales for last year because almost every company I know and most of the multi-level ones had a terrible year. Their sales went down, they had to let people go, employees, and everybody is crying because their bonuses are down. Hadd mutassak nektek néhány számot a tavalyi értékesítési mutatókról, hiszen tudjuk, hogy nagyon sok cégnek a múlt év nagyon kellemetlen volt, sokat kellett elbocsájtania, és sokan mentek tönkre. Because all of you worked so hard last year and all around the world, we had an increase. And although it was only 4.5%, we were pretty excited because it's up as we continue to grow each year. De a munkátoknak köszönhetően a Forever 4,5%-os növekedés könyvelhetett el. Ez mind nektek köszönhető, és beillik abba a trendbe, amit elterveztünk, hogy folyamatosan megyünk felfelé. And you probably say you got a lot of handicaps, a lot of reasons that maybe your sales didn't go up last year. But I want to tell you, if you think you're handicapped, you ought to see all those people in Africa who worked so hard and their sales went up. Biztos mindenkinek megvan arra az oka, hogy meg tudja indokolni azt, hogy miért nem növekedett úgy, ahogy. És biztos mindenki megtalálja maga kifogását. De hogyha látnátok azokat, akik Afrikában építik az üzletet, na ők igazán kemény dolgokkal néznek szemben nap, mint nap. And just if you want to see how good they are, we're going to have our African World Rally next year in Cape Town, about as far as you can get without hitting south, what do we call that down there, where there's ice all over everything. És ha akarjátok látni, hogy dolgoznak ők, hogy milyen sikert könyvelnek el nap, mint nap, akkor ezennel meghívlok benneteket Fokvárosba, egészen le délre, Afrika csúcsára, ahol a következő afrikai találkozót és sikernapot tartjuk. I want to tell you about Asia because all the Pacific Rim were doing really good and up, and we've had some new country managers, but just 3 weeks ago, last night, I was in Bangladesh, and we had a grand opening in Bangladesh, which was also a record.
Látjátok a számokat, most már Ázsiára tértünk át, új országigazgatóink vannak bizonyos országban, látjátok a gyönyörű növekedéseket, de hadd beszéljek nektek különösképpen Bangladesről, ahol 3 héttel ezelőtt voltam, és hatalmas dolgok történnek oda át. How many of you were at our grand opening 13 years ago at the Hyatt Hotel in Budapest? 13 évvel ezelőtt ki az, aki itt volt a Hyatt Hotelben a nagy megnyitón, a magyar megnyitón? Okay. Well, I want to tell you that was a great opening, but I think the biggest one prior to then was about 1,000 people in Tokyo, Japan. Az is egy gyönyörű rendezvény volt, de egy ahhoz fogható volt hasonlatos a tokiói, közel 1000 ember részvételével. 3 weeks ago in Dhaka, we ordered a room at the hotel for 300 chairs, and we thought that would be adequate. It was in Bangladesh, right? Bangladesh. 3 héttel ezelőtt a bangladesi megnyitón úgy gondoltuk, hogy 300 szék elég lesz. And we started having people from Bangladesh, from Dubai, from London, from Toronto, and they said, how many people will the meeting hold? And Nawaz says, well, 300. And they said, 300, we're going to have 10 times that many. És ahogy jöttek be a különböző információk, Navasztól megkérdeztem, hogy hányan is leszünk végül. Azt mondta, hogy 300-an nagyjából, de aztán láttam, hogy jönnek Dubajból, Londonból, Torontóból, és tudtam, hogy legalább 10-szer annyian leszünk. The biggest room that the hotel had 1,250 seats. A hotel legnagyobb befogadó képességű szobája 1200 helyes volt, ha jól vettem ki a szavakat. And so Nawaz said, okay, we'll take it. And guess what? The meeting was at 7 p.m. By 2 o'clock in the afternoon, every seat had somebody sitting in it. Full house. A legnagyobb tervet foglaltuk le, maga a rendezvény este 7 órakor kezdődött, de délután 2-kor már teljesen volt, és egy szalmaszálat nem lehetett lejteni. Nawaz called the manager and said, you've got to put chairs in all the rooms outside of our meeting room and put TVs in them. They had to bring TVs out of the rooms, the sleeping rooms, and fill up all those other places. We had 1,850 people, a record at a grand opening. Navaz azonnal felismerte a helyzetet. Az összes környező szobában és kint a folyosón, a maga az előadóterem előtti folyosót telerakta székekkel, és végül is ebből a rendezvényből a legnagyobb, a legnagyobb grand opening kerekedett 1800 fő jelenlétével. I might just add, Bangladesh only has 220 million people living in the little country of Bangladesh. Bangladesről érdemes azt tudni, hogy 220 millióan élnek abban a pici országban, tehát vannak néhányan. I always am excited to tell them about Europe, people around the world, to tell them about what you're doing in Europe, because Europe is doing fantastic. And I think this next year we're going to see some great growth in Hungary and in all of your other countries around Hungary. Your area is going to explode. Európa, jöjjünk akkor Európára. Európa szívem csücske, imádok rólatok beszélni bárkinek a sikereitekről, és biztos vagyok benne, hogy a következő év, a jövő év nem csak a ti sikeretek lesz, hanem a környező országoké együttvéve. Hatalmasat fogtok robbanni. Has anybody been to Kazakhstan yet? Valaki volt már a kazahoknál, Kazakh köztársaságban? Yeah, look at that. More than 3,000 cases a month already in Kazakhstan. 3000 kartonforgalom Kazahsztánban. Wow, that's great. And thank you guys, Attila and Karen and all of your group, because we're very proud. We're going to go there one of these days too. I haven't even been to Kazakhstan. I don't know what it looks like. I don't know if it's flat and water running over it, if it's got mountains, but I know that they have great people there. So I'm looking forward to going there.
Köszönet nektek, akik ott dolgoztok, Attila, Miki, és mindenkinek, akik arra tervez menni. Én magam még sosem voltam ott, azt se tudom, hogy lapos-e vagy hegyvidék, de egyszer biztos, hogy ellátogatunk oda. That's good. That's right. You can see in the middle, down in the corner, a picture of our new castle in Munich, Germany. Remember, built in 1670. That's about 300 years old, right? And it is a very beauty. We have restored it. It's better than when it was new. And you saw the piano. All the furniture is antique, and it is a very good one. And Germany is coming up fast. So I tell you that because you don't want them to pass you. A bal alsó sarokban láthatjátok a német kastélyt, ami 1670-ben épült. Az utolsó szögig a Forever újította fel, látnotok kellett volna, hogy milyen volt korábban. 340 éves az a kastély, tele eredeti bútorokkal, fantasztikus, és mindez Németországban történik. Nyissátok a szemeteket, mert a németek jönnek, és nem akarjuk, hogy nagyon megverjenek benneteket ebben a versenyben. And I want to congratulate Romania, who has a big group here. Stand up again, Romania. Let's see all you guys. Szeretném köszönteni a román barátainkat, akik jó sokan eljöttek ma. They're even noisy. We're very proud of you and thank you for coming. Büszkék vagyunk rájöttök, köszönjük, hogy eljöttetek, elfáradtatok. And Czech Republic, where are you at? Hol vannak a csehek? Czech Republic, are you still here? You haven't gone home yet, have you? Oh, there, look at that up on the top even. Well, how about Poland? És a lengyelek? Where's Poland? They still here? Did you go home already? Lehet, hogy már hazamentek. I know that you guys have had lots of rain. I saw on the TV, everybody's got a house full of rain, not people. And so we feel very sorry of the things, but remember, Forever is going to help you get back in a great living condition and be able to help all those who are less fortunate and who had their house washed away and all the problems. And I wish you could send the rain to Arizona. We need more moisture. Tudom, hogy mi történt veletek, és nagyon sajnálom mindazt, ami az utóbbi hónapokban az esőzések következtében beállt. A rengeteg ígéret, ami tönkrement az áradások következtében. Szeretném, ha tudnátok, hogy együtt érzünk veletek, és bárcsak ezt a rengeteg esőt át tudnátok hozzánk küldeni Arizonába, mert ott nagyobb szükség lenne rá. And I want to thank all of you that have come a long way, because I know many came from way up north and it was raining and still pouring and you had to swim through the river to get here, and that's very exciting. És szeretném megköszönni mindannyiótoknak, főleg azoknak, akik távolról jöttek, leginkább azokról a területekről, amik most valóban Isten csapása által szenvednek a víztől, akik vállaltátok ezt a nehézséget, akik vízen, mindenen át itt vagytok ma. Köszönöm szépen. Somebody told me 2 people from Russia. How many people? I didn't see you stand up. How many people here from Russia tonight? Van esetleg itt valaki Oroszországból? Azt hiszem, hogy talán ketten Nobody's screaming. Nobody's screaming. Any other country that we missed earlier today? Where? Oh, well, Croatia, yes. We know Croatia's here. Stand up. We saw you guys coming across, and all of you. When we say Hungary, we know all of you are hungry, right? When you sit here this long, you want to eat. Ez a szójáték volt itt a éhessel, ugye Hungary meg Hungry, és tudjuk, hogy mindannyian most már éhesek vagyunk lassan, tehát szerb barátaink, horvát barátaink, mindenkire érvényes ez az éhes kifejezés itt 4. osztályán. Slovakia, that's right. Slovakia, Serbia, what else? Slovenia, Bosnia, Montenegro, Albania. Oh, okay, one guy right there. Good. Okay. Wanted to tell you a little about Latin America. Latin America is gone berserk. It is doing wonderful. It's growing and growing and growing, but
all of you, how many of you went to Brazil for the World Rally? Raise your hand and scream. Néhány szó Dél-Amerikáról, nőnek folyamatosan. Közületek hányan voltatok ott a World Rally most? Hadd nézzem. Did you like Brazil? Was that great? Well, they still are doing good. 93,000 cases in 1 month. Brazília egy hónap alatt jelenállás szerint 93 000 karton forgalmat teljesít. 136 profit-sharing qualifiers. Big checks. 136 profit csekkes, hatalmas csekkekkel. They had big checks almost as big as Mickey's. Akkora csekkek voltak, majdnem akkorák, mint a Mickeyék. And anyway, they're doing great. All those countries there are benefiting and growing from it. So let's go on and look at, just want to tell you that U.S. is still growing. Canada is doing very well. And it's because of a lot of people from China coming to Canada, the U.S., and a lot of people from Russia and some of the other Baltic countries are doing very well because they don't have much opportunity to make money in their country. So all of them are growing. Észak-Amerika továbbra is jól teljesít, kifejezetten Kanadára illik rá ez a jellemzés, ahol elsősorban a kínai populáció és az orosz kisebbség, nevezzük így, viszik az üzletet, és hatalmas eredményeket könyvelnek el hónapról hónapra. Forever Resorts continues to grow. I just wanted to tell you, we just purchased the largest marina in the inland United States in California, and it's a very big one. And we got Bryce Canyon, one of the great national parks in southern Utah, and a place for all of you to come and stay when you come to the U.S. A Forever Resorts, az üdülőlánc továbbra növekszik, a legújabb szerzeményünk, egy Észak-Amerika legnagyobb belső kikötője, valamint a Bryce Canyon, ahol egy újabb üdülőre tettünk szert. I want to tell you that just to let you know about Forever Giving. If you haven't been on the website, you need to do it and see. We've done so many things already with the earthquake victims in Haiti. We have been helping flood people in Guatemala, in Honduras, and in those Central America countries, because they just about got washed away like Poland did, and like northern Hungary has had these problems, and we've already sent water, fast break bars, and ordered other things to go to those people because we know that they need help fast and soon. Hadd essen néhány szó a Forever Givingről, ha nem tudnátok mi ez, akkor az új szájton erről is találtok információt. A Forever Giving egy adományozó szervezet, amely a ti adományotokat is eljutatja megfelelő helyekre. Ilyen hely volt például a Haiti földrengés áldozatainak gyűjtött adomány, illetve ilyen volt Honduras és Guatemala, ahol ugyanen árvíz pusztított, mint most a lengyeleknél, illetve Magyarországon. Szeretném, ha tudnátok, hogy Magyarországra is azonnal küldtünk segítséget, több raklapnyi vizet, fázbrékbárokat, hogy azok, akik szükséget szenvednek, megtalálják a segítséget és megkapják a segítséget. I wanted to tell you about, well, I can't keep it there, we have a new building in Phoenix, Arizona, right by the airport. It's called Forever Nutraceuticals, and I'll get back. You'll see as it goes by because it goes fast. Right there, wow. Can you see it? It goes right by, it won't stop on that one. And it is where we're making all of our tablets now, our bee pollen, propolis, royal jelly. Can you see that's a brand new building? We no longer have Robson honey. All of those bee products and all the other tablets and health problems with that we put in bottles from tablets are being made at Forever Nutraceuticals. It is 80,000 square foot building. Very, very big. The other one was only about 17,000 square feet. So this is 5 times larger. When you come for
the National Rally this year, you'll be able to take a tour through this and see the very state-of-the-art, finest building in the United States, in a world. Nagyon büszkék vagyunk a legújabb létesítményünkre, ami egy gyár, a Forever Nutraceuticals, ahol a tablettás készítményeink készülnek. Hatalmas, több ezer négyzetméterén területen saját fedél alatt ebben a gyönyörű 21. századi gyárban készülnek ezen túl a tablettáink. We found that there's always a better way to do things. If you stop and analyze and look at it, get help, professional help, you can find a better way to do them. And that's what we're doing with the new building there. And all of the things in Forever is being upgraded. If you look on the website, you'll every week new things, new excitement, new things to help you do your business. Mindig az új felé megyünk, mindig újat akarunk hozni, nem belesimulni a rutinba. Ennek egy eklatáns példája maga ez az új gyáregység is, illetve maga a honlap is, ami újra dizájnolva áll a rendelkezésetekre. Mindig újra, mindig új szemszögből, megújítva, frissen adjuk elő a dolgokat. Ez a célunk. I want to tell you about a little boy that was sitting on the steps of a building and he put his hat down by his feet and he put a sign and held a sign up and it says, I am blind, please help me. Hadd meséljek el nektek egy történetet egy kisrácról, aki vakon született, egy lépcsőn töltötte minden napját, a kalapját maga mellé téve pénzt gyűjtött, és egy kis táblát tett ki maga mellé, amire rá volt írva, hogy kérem segítsenek, vak vagyok. And a few people walked by, because he's sitting on the sidewalk, and a few people put a few coins in the hat, but not very many many people would put money in. Az emberek mentek jobbra-balra előtte, egy-kettő pénzt dobott bele, de igazság szerint alig gyűjtött valami. A man walked by and looked there, and he took a few coins out and he put it in the hat, but he took the sign and he turned it over and he wrote something on the back of the sign. Egyszer csak arra ment egy ember, pénzt dobott a kalapba, felvette a táblát, megfordította és valamit ráírt a másik oldalára. And as the people walked by later that day, they all took money out and put coins in the hat. And some of them even took folding money, paper money, and put it in the hat. And the young boy was very confused and wondered why, after the man changed the sign, did people start putting a lot of money in the hat and it filled up. Onnantól fogva valahogy az emberek hajlandóbbak voltak több pénzt tenni. A kisfiú észrevette, hogy egyre többen állnak meg, tesznek bele apró pénzt, vagy éppen papírpénz is surran. That afternoon, the man who had changed the sign in the morning came walking by to see if the boy was doing any better. And the boy recognized his footsteps because he could hear the squeak of his shoes and the way he walked. And he could tell it was the same man. He says, "Say, mister, aren't you the one that changed my sign this morning?" És késő délután az ember, aki megfordította a táblácskát, visszajött, hogy megnézze, milyen eredménnyel zár a kisfiú, és a kisfiú halván a lépteket megismerte, hogy ez az ember töltött ott előtte több időt. He says, "What did you write on the sign?" És megkérdezte tőle, hogy te voltál, aki itt voltál, és te voltál, aki valamit csinált a táblámmal, és ráírtál valamit? Mit írtál rá? The man said, "Well, I only wrote the truth, but I wrote it in a better way than you had. I said the same thing that you said, just in a different way." Nem csináltam semmit, ugyanazt írtam rá, ugyanazt az igazságot, amit te is ráírtál, csak picit másként, picit más szavakkal. He said, "Today is a beautiful day, and I cannot see it." És az írás így szólt: gyönyörű ez a mai nap, de sajnos én nem láthatom. Do you think the first sign and the second sign said the same thing? Az első és a második táblácska ugyanazt az üzenetet sugallja. Yes, it sure did, just in a different way, yeah. And so I'm just telling you to think about this because we can actually say things, we can do things
we can help people in different ways than we have in the past. And that might be the success to our business if we do that. Mind a két szöveg ugyanazt az igazságot taglalta, csak másféleképpen. Szeretném, hogyha mi is tudnánk magunkat másféleképpen látni. Másként csinálni ugyanazt, amit eddig csináltunk, mert lehet, hogy pont ez számunkra, számotokra a siker kulcsa. You don't have to do everything just exactly like your upline. Nem kell mindent feltétlenül úgy csinálni, úgy is, csak úgy, mint hogy a felső vonal. Your vocabulary is different. You can be creative. You can be innovative in new things, and you can think differently. Más a szókészletetek, más attitűddel bírtok, dolgozhatok másként, lehettek kreatívabbak. So just remember that there is always a better way, and all we have to do is be creative, and we can do things that will be to our benefit, to the benefit of those that we're helping to build a business, and we can be more successful. And success is what we're looking for. We don't need just to have experiences, because experiences are, in fact, the thing that after so much of the same stuff, we sometimes think that we don't need to do anything different. Anyway, I just want to tell you that I am very, very happy to be here with you, and I'm happy to see you progressing. I'm happy to see you all doing such wonderful things. You know, the last 2 days, yesterday driving out to Siroc Castle, I was so excited to see everything green, because when I'm here, usually for some reason it must be fall. The green's been cut, everything's brown, everything's dusty, and I saw a new Hungary. And so I hope that you remember that if you want to see the rainbow, you have to put up with the rain. And I hope that you will realize that there's lots of blessings you've had, and I promise to send more sunshine, because my bottle's empty tonight. I hope there's enough for tomorrow and the next day, and I'll try to send more sunshine, because it's been 2 beautiful days. We've had wonderful rallies both days, and I want to thank all of you who participated today. Sorry. Ne féljetek a változástól, a változás csak jót hozhat. Egy másik szemüvegen keresztül lehet, hogy olyan dolgot veszel észre, amit eddig még nem. Magyarországon sosem voltam még ebben az időszakban, amikor minden ennyire zöld lett volna, és tegnap, amikor mentünk Szirákra, egy új Magyarország tárult elém a hatalmas zöld felületekkel, a rengeteg termőképes földet látva. Örültem, hogy itt lehetek, és egy másik szemszögből látlak benneteket. Ne féljetek változni, és ne féljetek valamit más szemüvegen keresztül nézni. Örülök, hogy itt lehetek veletek, felemelő érzés számomra. Köszönöm szépen. I just have one more little story I want to tell you, and I want to ask, does anybody know who Fred Smith is? Van valaki esetleg, aki ismeri Fred Smithet? Fred Smith's not here in the audience tonight. Esetleg itt van közöttünk ma este? Fred Smith was in college, and he was studying hard, and he took an exam this one day, and the teacher pulled a fast one. She asked the class to write down a sample business that you would like to start. Fred Smith főiskolára járt, és egy napon a tanára megkérte őt is, és a kollégáit, diáktársait, hogy írjon egy dolgozatot egy üzleti tervről, amiről úgy gondolják, hogy sikeresen tudna működni. Fred had been thinking for many months of what he wanted to do when he finished school, and so he started writing fast, and he did a great story and told us how to build this business. And he handed it in, and the next day he got his grade.
Fred hónapokig dolgozott ezen a dolgozatán, összeírta a dolgokat, utána olvasott, jegyzetelt, beadta a dolgozatát, és a következő nap meg is kapta rá jegyét. His teacher gave him a C. 3-ast kapott rá. Have you guys ever had just in between a mediocre grade and think that you'd done a lot better than that? Biztos ti is kaptatok már egy ilyen középértékű közepest, amiről úgy gondoltátok, hogy sokkal többet tettetek bele, mégiscsak közepesnek ítélik meg. Fred was disappointed, but he took his program and his outline and he put it to work, and today Fred Smith owns Federal Express, and he is a multi-millionaire. Fred nagyon nem volt megelégedve az eredménnyel, amit kapott, a jeggyel, amit kapott, ugyanakkor nem keseredett el, hanem magát a tervet áttette a gyakorlatba, az üzleti életbe, és azóta tudjátok meg, hogy ő a FedEx több milliárdos tulajdonosa. Now, this story proves that a little acorn, when you look at it and you plant it, you never know what kind of a tree is going to grow out of that little acorn. Mit mond ez nekünk? Hasonló ez ahhoz, amikor vesztek egy makkot, ránéztek, és igazság szerint ki tudja, hogy mi lesz belőle. Even when the tree is little and growing up, you never know when it's going to stop or how big it's going to be and how many new acorns are going to be falling off from it. Növekszik a fa, növekszik folyamatosan, de még akkor sem tudjuk, hogy hova fog ez kifutni, hány termést hoz majd, hány ága lesz, és ha mekkorára nő. So don't let anybody tell you that you can't be successful, that you can't be a giant acorn tree and help the whole world. Tehát ne higgyetek senkinek, amikor megítél benneteket, és azt mondja, hogy nem tudjátok megcsinálni, mert mindig a magból lesz a hatalmas fa. I'm here today to tell you that I'm here to help you. I know that you can be anything that your mind can conceive if you'll just write it down and start planning and execute your plan in the future. Azért vagyok itt ma veletek, hogy segítsek nektek elindítani az álmaitokat, mert azok vagytok, amire ideben gondoltok. Amit elképzeltek, leírjátok, azok lesztek. And I'm looking forward to coming back and pinning all of you diamonds in the very near future. És alig várom, hogy visszatérhessek ide hozzátok, és a közeljövőben mindannyiutok hajtókájára gyémánt kitűző tűzhessek. And I want you to know that I know you are the best and you will be successful. You will help many, many people, and that you're going to continue to grow, and that I'm going to see all of you sit in my chair in my office in Scottsdale, Arizona soon. Tudom, hogy sikerre vagytok ítélve mindannyian, hogyha mertek érte vállalni, és alig várom, hogy mindannyiótok sikerét együtt élvezhessük, és egyszer majd Amerikába is, legyen ez minél hamarabb, beülesetek a székembe, mert a siker mindannyiótoké, ha megdolgoztak érte. Never forget that the power of forever is the power of love. És soha ne felejtsétek el, hogy a forever ereje a szeretet ereje. I love you all. Have a great forever. Thank you. Köszönjük szépen Rexnek!